Üdvözlünk egy új és trendi jövőben, a közösségi kereskedelem világában. A közösségi kereskedelem a legújabb és legfelkapottabb üzletág. A Pinduoduo 500 milliárd eurót generál Kínában, 50%-os kedvezménnyel, sőt még ennél is többet kínál a vásárlóknak, ha egyszerűen meghívják barátaikat a vásárlási platformra. A hagyományos e-kereskedelmi üzletágban sok költség merül fel, mint például a termékköltsége, hirdetési költségek, szállítási és visszaküldési költségek, bolti és szolgáltatási költségek, és a profit csak 10%. Ez azt jelenti, hogy 9000 eurót kell befektetned az üzletbe, hogy 1000 eurót keres belőle. Hasonlítsuk össze ezt a közösségi kereskedelemmel. A ShopVisme segítségével 100 vásárlót hívhatsz meg a ShopVisme boltodba, és több ezer népszerű wellness, fitness, egészségügyi, szépségápolási, utazási és fogyasztói elektronikai terméket kínálhatsz elképesztő kedvezményekkel. Nincs szükséged reklámra, mert minden vásárlód meghívja a barátait, hogy 50-100%-os kedvezményt szerezzen a mindenki által kívánt és szükséges, kiváló minőségű termékekre. Nincsenek üzemeltetési költségek, mert mi működtetjük a shopodat helyetted. Te csak meghívsz és keresel belőle. 100 vásárlóval, 100 eurókos árérték mellett és 20%-os jutalékkal 2000 euró bevételhez jutsz. Ennek költsége csupán 17 euró havonta. Ez akár 1983 euró tiszta profit havonta, közvetlenül a okostelefonodról. Segíts másoknak, hogy megnyissák saját ShopVisme boltjukat, és keresd nagyon magas jutalékokat a csapatukból is. Csak 20 vásárlóval boltonként, és 120 shoppal a csapatodban már évente akár 120 000 euró bevételt is generálhatsz. Plusz, szerezz ingyen egy ShopVisme autót, hogy megmutasd a sikert. A ShopVisme alapítói programmal akár 5%-ból is kereshetsz milliónyi bolt után világszerte, hogy jelentős vagyont és pénzügyi szabadságot teremti rekordidő alatt. A közösségi kereskedelem piaci potenciálja évi 25 billió, és mint ShopVisme alapító, ezekből mind kereshetsz. Ez életid lehetősége. Légy gazdag nyugdíjas mindössze 1000 nap alatt. Ha a lehető legnagyobb személyes szabadságra vágysz, dolgozni, amikor akarsz, ahol akarsz, és ahogy akarsz, akkor a ShopVisme közösségi kereskedelem mesterséges intelligenciával a válasz az álmaidra. Kezd el most, és teremti ezt csodálatos és sikeres jövőt magadnak és családodnak. ShopVisme, szerezd meg a legjobbat és légy boldog!